Sziasztok! Ez most nem egy kirakós videó lesz, hanem egy olyan választ szeretnék adni azokra a megkeresésekre, amelyeket küldtek nekem, hogy, és ezért az a címe is, hogy mit tegyek, ha nem hallgat rám a másik. Hogyan tudnám őt rávenni arra, hogy azt tegye, ami jó, meg neki is jó lenne. És ez a videóban most ezekre szeretnék nektek tanácsot adni, illetve hogy elmondani, hogy én mit gondolok. És ezzel kapcsolatosan az a kérdés merül fel bennem, hogy végig gondoltátok-e azt, hogy milyen az ő élete? Biztos, hiszen tudjátok, hogy ő most milyen helyzetben van. És azt is végig gondoltátok esetleg, hogy ő neki a gyermekkora, az eddigi élete az pont olyan volt, mint a tietek? Pont ugyanúgy csinált mindent, mint ahogy ti csináltatok? És pont annak örül, aminek ti örültök? Mert hogy ha nem pontosan ugyanolyan, sőt, ehhez még szükséges az is, hogy az ő agyi felépítése pontosan ugyanolyan legyen, mint a tietek, és a gondolatmenete is ugyanolyan legyen, mint a tietek, ebben az esetben kapjuk pontosan ugyanazt az eredményt. Nekem megesett az életben több alkalommal is, hogy kérték tőlem azt, hogy mondjam el, hogy én hogy jutok el eredményekre, hogyan találok ki dolgokat, és hiába mondtam el a másikaknak, hogy én milyen következtetéseket vontam le, és abból mi következett. Egyszerűen azt hitték, hogy bántom őket, pedig nem. Na, és csak azért meséltem el, mert amikor azt mondjátok, hogy ti tudjátok, hogy ő neki mit kellene tenni, biztosan igazatok is van, de ő nem tudja, mert hogy ő nem a ti fejetekkel gondolkodik. És akkor, hogy honnan tudhatná, erre hozok most egy példát, elég bárgyú is lehet, némelyeknek vicces is lehet, de minden esetre talán megértitek azt, amit most következőbe fogok mondani, és jól figyeljetek. Mert a mondatom az így hangzik, hogy eperesz, ózorát aggam, kem kenmeleresa, nabásáti kalaik, tuteléza. No, megértettétek? Szerintem nem igazán. Pedig magyarul mondtam, de nem tudjátok a kulcsot. Na, ez a különbség az ő gondolkodása és a tietek között, hogy nem mondtam meg, hogy én ezt tulajdonképpen tükörolvasásban mondtam el azt, hogy az életút kialakításában a szerelemnek, a gyermeknek meghatározó szerepe. Úgyhogy így működik az ő agya és a tietek közötti különbség. Csak azt nem tudja, hogy amiről ti beszéltek, ott van egy fordító kulcs, és ő nem érti. És ezt a fordító kulcsot mi sem tudjuk, hogy mi az. Most én itt megmondtam, hogy itt a tükörolvasás volt a fordítás lényege, az átalakítás lényege, de egyébként meg nem tudjuk, hogy miért nem értjük a másiknak, miért nem érti meg ő a mi gondolatunkat is, mi miért nem értjük meg pontosan az övét, bármennyire is próbálunk kísérletet tenni erre. Ezért fölmerül most ilyenkor a kérdés, akkor, hogy mit tehetünk. Hogyan mondjuk el a másiknak a fordító kulcsot? Sehogy. Nem tudjuk neki elmondani, mert, mint mondtam, nem is tudjuk, hogy mi ez a kulcs. De hát akkor mégis mit lehet tenni jelen esetben, hogyan hallgathat majd rám a másik személy? Hogyan érhetem el azt, hogy rám hallgasson a másik személy? Van egy rossz hírem, nem tudjuk elérni, hogy hallgasson ránk. Így, hogy megmondjuk, hogy hallgass rám. Nem fog. Nagyon kevesen teszik ezt meg, még akkor is,
hogyha tudják, hogy az én mintám az egy követhető példa. És ez megint a saját életemről beszélek. Én egész életemben azt hittem, hogy ha bizonyítom neki a világnak, hogy én amit csinálok, az működőképes dolog, akkor majd sokan fognak követni. Lásd majd itt ezt a videót is, hogy hiába mondom el ebben, és az összes többi más videóban is, hogy én hogyan jutottam el oda, hogy abból a mélypontból, amiben most a hallgatók jó része van, oda, hogy egyfajta isteni kegyelemnek élem meg az életet, és nagyon szépnek, mégsem követik. Nagyon kevesen. Vagy hiába mondom el újra és újra azt, hogy az önmunka az nélkülözhetetlen, mégsem teszik meg. Sőt, olyanok sem, és látom a más tanfolyamokon is, ahol jártam, hogy ott sem teszik meg, még a tanfolyamra beiratkozók sem. Ki tudja, hogy miért, nem tudom rá a választ, hogy miért nem követnek olyan embereket, akiket valódi tettekkel, akiknek van példamutatása, vagy tehát van példája, megvalósított példája, de valahogy ilyenek vagyunk. Én is így voltam hosszú évtizedeken keresztül, de most miután beleálltam ebbe a dologba, és megtettem azokat a lépéseket, amit most elmondok nektek, hogy mivel kezdjétek, utána hatalmasat változott az életem, és azért csinálom ezt a hanganyagot is, videót is, hogy hát ha lesz egy-kettő közületek most, aki ennek hatására elkezdi csinálni, már akkor nem ért, vagy nem volt hiába való ez a videó. Szóval a kérdés az, hogy mit tegyél, hogy segíthess a másik személynek. Elsőként azt mondom, hogy ismerd el, hogy tehetetlen vagy. Ismerd el azt, hogy ő nem akar téged követni, nem fogadja meg a szavaidat. És ezen ne bosszankodjál, egyszerűen csak tényként fogadd el, hogy hogy neki akárhogy mondod, egyszerűen vagy nem érti, vagy nem akarja azt csinálni, ami szerinted helyes. És ennyi, de nem tudunk többet tenni, mint az, hogy elfogadjuk, hogy ő ilyen. És a következő lépésként te még azt tudod tenni, hogy segítséget kérsz. Segítséget kérsz az égiektől magadnak, és neki is. És ezt én imában szoktam az isteni segítséget kérni, hogy segítsen nekem higgadt maradni, hogy segítsen nekem rálátni az én saját életemre, és segítsen a másiknak is rálátni az ő saját életére, és adja áldását ránk, ha jónak látja, vagyis hogy legyen meg az ő akarata, majd történjen minden az ő akarata szerint. Én így szoktam imában kérni, ez az első, amit könnyedén megtehetünk, semmi különleges dolog nem kell hozzá, mondom csak annyi, hogy elismerjük, hogy egyedül nem boldogulunk, és ez itt a lényeg. Aztán, ha már ezen túl vagy, és még szeretnél mást is tenni, akkor kezd el számba venni a saját életedben azt, hogy kinek ártottál, átkozódtál, esetleg rontást csináltál, és vagy nagy Isten, valódi átkot kértél rá. Mert ha ilyeneket történtek, mindegy, biztos, hogy történt olyan, amikor ártottunk valakinek, még akkor is, hogyha a legjobb szándék vezérelt bennünket, akkor is megtörténtek, és akkor erre az első és legfontosabb dolog, hogy kérjünk értük bocsánatot. Őszintén és tiszta szívvel azoktól az emberektől, akik ellen ezt elkövettük, és a Teremtőtől is kérjünk bocsánatot. Bocsánatot azért, hogy ilyen módon próbáltuk megoldani a problémáinkat, ahelyett, hogy szeretettel közeledtünk volna felé,
És megint azt mondom, hogy a Bibliában is ott van, hogy Krisztus is azt mondta, hogy ha megdobnak kővel, dob vissza kenyérrel, és ez egy nagyon fontos tanítás, hogy nincs jogunk nekünk arra, hogy mi ugyanolyan gonoszak legyünk, mint amilyen gonoszak velünk. Aki hisz a karma törvényében, mert hogy ez a mondás is erről szól egyébként, azt tudja, hogy tudhatja azt is, hogy ez ha hozzánk rosszak, és mi is rosszat adunk vissza, akkor az azt jelenti, hogy létrehozunk egy újabbat, egy újabb karmát, egy újabb karma kört indítunk el, és ez nem jó. Úgyhogy amikor bántanak bennünket, akkor nem az a válasz rá, vagy nem értenek meg bennünket, hogy mi akkor elkezdünk gonosz dolgokat tenni, hanem az a válasz rá, hogy elkezdünk bocsánatot kérni. A szeretet erejével fogjuk magunk felé fordítani. És a szeretet ereje nem csak úgy működik, nem csak úgy tudjuk kimutatni, hogy odaállunk valaki elé, és azt szajkózzuk neki, hogy jaj, szeretlek, hanem leginkább úgy működik a szeretet ereje, hogy elhisszük azt, hogy a mi szeretetünket ő érzi téren és időn át. Ahogy a Teremtő is érzi a bennünk lévő jót és szépet és tisztát, és az a másik személy is érzi a bennünk lévő tiszt szándékot, de az nem keveredhet össze sárral, mert ha összekeveredik, akkor már nem szép és tiszta. Ezért igyekezzünk mindig arra, hogy bocsánatot kérjünk, amit elkövettünk, és most csak a szeretet nyelvén beszélünk hozzá. És ezt gondolhatjátok, hogy most miért te csináld ezeket, és miért lenne ez fontos. Azért, mert hogy ha azt akarjuk, hogy változzon az életünk, akkor először nekünk kell kinyújtani először a kezünket. Nekünk kell valamit adni, hogy viszonzást kapjunk. Tőle is, meg fentről is. Hogy teljesítsék a kérésünket az égiek, ahhoz nekünk kell békejobbot nyújtani. Mert ugye eddig az átok, a rontás, a gonosz viselkedések, hát az nem az égiek oldala, tehát az a másik oldalhoz tartozó cselekvések, és a bocsánatkérésnek az egyik jele, amikor ugye azt kezet szoktak nyújtani egymásnak az emberek, tehát én is azt mondom, hogy nyújtsuk ki a kezünket, tegyünk rá valami pici ajándékot, hogy bocsánat, Uram, bocsáss meg a vétkemet, amit elkövettem, akkor, és utána ne várjuk a jutalmat érte, hanem ezt csak úgy adjuk. Jönni fog a jutalom, de ne várjuk. Mert majd akkor és úgy fog érkezni a jutalom, ahogy azt a fönti mércével mérik. De ebben fontos, hogy higgyünk abban, hogy ők mérik a mi dolgainkat. És most még egy kicsit az egóhoz, az elméhez szólnék, amikor azt mondom, hogy te döntesz. Te döntesz, hogy vársz-e arra, hogy történjenek veled a dolgok, a másik személyben történjenek változások, és eközben sírdogálsz, és dühöngsz, és mindenféléket csinálsz, vagy úgy is dönthetsz, hogy követed azt, amit most elmondtam. Követed, és akkor biztosan lesz változás. Ezt én itt most meg tudom neked ígérni. Hogyha ezeket csinálod, biztos, hogy lesz változás, és jobb változás lesz az életedben. Tudom, megéltem, és a lényeg, mint az előbb mondtam, nem az, hogy várd, hogy na mikor történik meg a csoda velem, hanem az, hogy tudd, hogy lesz változás.
és egyszer csak hirtelen, amikor a legkevésbé várod, amikor a legkevésbé számítasz rá, akkor valami kis apróság történhet, ami elindít egy nagy lavinát, és egyszer csak ott találod magad, hogy milyen szép az élet. De ebben hinni kell, hogy ez tényleg megtörténik. Csak azért, mert én mondom. Mert én megtapasztaltam. Sokszor megtapasztaltam az életben, persze. Korábban nem voltam ennek tudatában, de most már igen. És ezért mondom, hogy tudom, hogy lesz változás, ha követed a javaslatom. De dönthetsz másképp is. Köszönöm, hogy itt voltál és meghallgattad a gondolatomat. Csodaszép napot kívánok mindenkinek. Sziasztok!